a T-Systems-nél azért már érezzük az igényt az ügyfelek részéről az ilyen fejlettebb védelmi megoldások bevezetésében. Elég sok gyártó előjött a piacon mindenféle megoldásokkal. Szilárd, nálatok a Cisco-nál mi a helyzet ezen a téren? Az utóbbi néhány évben a Cisco elég komolyan veszi ezt a security kérdést, és ez megjelenik, vagy megnyilvánul abban, hogy éves szinten $500 millió költ a security üzletág kutatásra és fejlesztésre. Az utolsó felvásárlás az egy DNS-sel foglalkozó, névfeloldással foglalkozó cég volt, ez az OpenDNS, ami elég érdekes dolgot csinál, alapvetően a név szolgáltatása, a név feloldással foglalkozik, csak a DNS rekordokból és lekérésekből próbálja megtalálni a káros anyagokat az interneten. Hogy működik ez a SourceFire-os csapattal? Mert ugye ez a másik fontos akvizíció, ugye, ami ugye a SourceFire-os csapat a Snortos világból ismerik, tehát emlékszem egy időszakban mindig, amikor behatolásvédelmi rendszer téma előkerült, akkor gyakran jött ez az érv, hogy köszönjük szépen, nekünk nincsen szükségünk rá, mert van Snortunk. És akkor Snorttal megoldottuk. Szinte iparági sztender. Így van, iparági sztender lett, tehát azért ez az akvizíció, ez mondjuk nem csak az IPS miatt is, hanem minden más, amit hozott ugye a SourceFire, ez egy eléggé fajsúlyos valami. Abszolút, az 2013-ban történt az akvirálás, ugye a SourceFire és a Snort, mint IPS engine-t, azt ma is bárki ingyen is bérmentve úgymond használhatja, egy ilyen community által támogatva, ez elérhető, és a Cisco IPS rendszernek jelenleg is az a motorja, tehát az üzemet, az működteti. Nyilván ez nem elégséges, hanem köré kell építeni még egyéb extra szolgáltatásokat. Biztonságnak úgy kell ma kinézni, hogy több rétegen van, mert ha valamelyik réteg besül, akkor lehet, hogy másik réteg mondjuk megfogja, vagy előbb-utóbb valamit jelezni fog. Tehát egy ilyen plusz kiegészítő komponense az IPS rendszernek, ez a malware védelmi rendszer, ami termékszinten nálunk ilyen Advanced Malware Protection névvel jelenik meg. Hát azért, ha mondjuk, hogyha kapsz egy támadást, az bejön, és utána azt lekezeled az incidens, lezárod mondjuk az e-mailes útvonalat, de mi van akkor, hogyha holnap ugyanaz a támadás bejön a webfronton, vagy az USB fronton, vagy az FTP csatornán keresztül. Tehát, hogyha azt a támadást te le tudod írni, akár a droppelt, vagy a payloadot, vagy az IP cím, vagy valami alapján, akkor az mindegy, hogy melyik fronton jön be, mert ugye nagy a támadható felület, mert ahogy használjuk az informatikai rendszereket, gyakorlatilag minden egyes fronton védve vagyok azon támadás, amit ismerünk. Gyakran egy ilyen szitokszó is, pláne amikor ugye a biztonsági téma előkerül, hogy lehet garantálni adatokat a felhőben, amint az adatok biztonságát a felhőben. Tehát alapvetően szerintünk a security ma az egy big data probléma. Mit jelent ez a gyakorlatban? Az, hogy sok adatra van szükségünk ahhoz, hogy egy malware kampányt például fel tudjunk deríteni, hogy annak milyen permutáció, milyen variánsai jelennek meg. Ehhez kellenek adatok. Tehát maga az a malware protection szolgáltatásnak a sandboxing funkcionalitása az egy része, vagy egy rétege gyakorlatilag. Ugye az a homokozó. Az a homokozó, zárt közeg, berakom a fájlt, és kívülről vizsgálom, hogy mit csinál, milyen hívásokat intéz, igen. Titombolhatja magát a malware. Milyen forgalmat bonyolít. Homokból készült gumiszoba. Nagyon szép kép, nagyon szép. Csak mondjak egy-két adatot, tehát mi mondjuk havi szinten 1,5 millió ilyen malware mintát elemzünk, ez a sandboxing rendszerbe. Az is egy fontos dolog, hogy ezeket a rendszereket tudjuk integrálni. És nem csak egy gyártón belül működjön az integráció, hanem van egy tűzfalam, egy logelemző rendszerem, egy végpontvédelmi rendszerem. Tehát, hogyha ezek nem cserélnek ki egymás közti információt, akkor sokkal nehezebb lesz nekem megtalálnom a problémát a hálózatomban. A jövőben gyakorlatilag ez a fajta interoperabilitás, ez a fajta együttműködés, ez egy kulcsfontosságú dolog lesz, sőt már ma is az. És gyártók közt is, tehát ez nagyon fontos, hogy nem egy gyártón belül, hanem gyártó másikkal is tudjam működni. Technológia kell, hogy tudjam kezelni ezeket a dolgokat, de az emberi tudás az elengedhetetlen. Tehát a villogó ledek itt is kevés. Mert ezek a rendszerek akármilyen jók, akármilyen jó vizualitást adnak, akármilyen jó finom hangolom őket, és kell is, hogy tudjam automatizálni, hogy minél több dolgot lekezeljen, viszont az 5 incidens, amit nekem kiszűr a rendszerem, azzal viszont emberi kézzel kell, hogy kielemezze és megnézze. Pont ezt akartam mondani, hogy nálunk itt a T-Systems-ben elég gyakori az ilyen jellegű igény, tehát hogy mondjuk egy ügyfélnél például a Cisco rendszerei megfogtak valamit,
És azzal kellene most akkor foglalkozni, hogy az micsoda. Mégis az hova terjedhetett el, eljutott-e valahova, hova riport, kilapátolt-e valami adatot, mi történt vele. Hogy mi a legsürgősebb teendő, azon kívül, hogy kihúzni esetleg a kábelt a falban. Igen, tehát hogy az incidens, amit kell kezelni kell, menedzselni kell az incidens. Tehát az a tapasztalat, hogy egy-egy ilyen probléma, akár még egy kisebb probléma is, bizony órákat, valamikor fél napokat, valamikor napokat vesznek el a kollégáktól. Na ez az a fajta erőforrás, ami garantáltan hiányzik ma Magyarországon a biztonsági csapatokból.